Az apukám a gyerekeit nagyon szerette. Tehát ezért nekem a bántva szeretés volt a szeretet. Ez is egy program. Erre is rá kell jönni, mert akkor én is tudom úgy szeretni a férjemet, hogy bántom. Nagyon örülök, hogy találkoztunk. De ugye ezt tudni kell, hogy anyukám nem akart férjhez menni. Nem is akart gyermeket szülni. Hát ő azért 28 évesen szült engem. Tehát későn ment férjhez. És azt mondta, hogy végig így ellenállt, egy nagyon okos lány volt, és sajnos ő neki volt egy hatalmas traumája, mert a bátyját tanították, hogy szülők nem tanulhatott. Azt mondták, lányoknak nem kell tanulni. De aztán gyakorlatilag erejesen volt igazán, tehát anyukámnak kicsit az egészségi állapota nem volt olyan jó fiatalon. Ő neki van egy vele született fejlődési rendellenessége, ugye ez a aneurizma, ugye az agyban ez az értágulat. És ő ezzel született, sokat fájt a feje, de abban az időben nem volt CT, és nem tudták ezt kideríteni annak idején. Úgyhogy amikor az én középső fiam született, most 23 éves, akkor repett meg anyukámnak ez az ér, és akkor újra született. Mindig ezt mondja, hogy ő neki 2 születése volt, mert akkor azt mondták, hogy 100 közül egyen maradnak életben. És ő utána nagyon jó lett. Tehát ő neki az egészségi állapotait hatalmasat ugrott, tehát ő ma 86 éves, de az elméje az nagyon szuper. Én akkor születtem, amikor még nem lehet egyesre jönni. Tehát én voltam az, akit nagyon korán bölcsődébe kellett adni. Úgyhogy én igazán nem szerettem a közösségeket ezért. Mindig ez volt a sírelmem, hogy anyukám nekem 4:30 dolgozik reggel korán, megyünk, mi vagyunk az elsők a közösségben, mi jövünk el utoljára. Édesanyám, édesapám a 2 véglet. Az édesapám nagyon tolerálta és imádta anyukámat, főzött, takarított, mindig feküdj le, tehát soha nem szekálta azért, hogy ő kicsit gyengébb, és van neki egy ilyen balansza. Viszont ő ilyen hirtelen haragú volt, hát ő annyira szerette a gyerekeit, unokáit, hogy hihetetlen. De anyukámmal, ha valami nem úgy volt, azzal azért tudott mérges lenni. Tehát mindenért inkább azt mondanám, anyukám volt a hibás. Nem tudott felelősséget vállalni a dolgokért, és mindig kiprojektálta a felelőst. Tehát, és ő mindig anyukámat találta meg felelősnek. És azt anyukát hogyan tudta kezelni szerinted? Anyukám egy mérleg, ő nem szerette a konfliktusokat, hát hogy kezelte? Sírt. Ezt láttam gyerekként. Hogy ő ugye akkor egy áldozati mintát játszik. És mit kellett volna csinálnia szerinted, most így felnőtt fejjel? Mit tanácsolnál neki, mit csináljon? Hogy gyakorlatilag az, hogy ő áldozat, ezt ő látja így. Ő neki meg kellett volna tanulni, határokat állítani, kiállni magáért. Én ugyanezt a mintát húztam be. Az én választásom ugyanilyen volt, egy csodálatos férjet választottam, de ugyanolyan volt, mint apukám. És én ezt kezdtem el átalakítani. És hogyan kell határokat szabni? Őszintén kimondani, ami fáj. És belülről kell változnunk, én ezt értettem meg. Ahogy belülről átfordítom a nézőpontomat, az energiáimat, és ez csak szeretettel lehet, és ha a belsőm átfordul, a külsőm is átfordul. De vajon mit kell szeretnem? Önmagamat. Hogy ebben az áldozatiságban az van, mit akarok én kapni a másiktól? Hát szeretetet. De miért? Onnan várom, mert nem szeretem magam. És be akarom pótolni kívülről. Na, ezt nem tudjuk. Nem lehet kisajtolni. Én azt vettem észre, tehát, hogy az ilyen kicsit haragos, tehát a bántó emberek, azok a legnagyobb áldozatok. Mert ő valahol annyira fél, hogy bántsák, ezért már előre egy ugatós kutya. Hogy ezeket kell megérteni. Ez a szeressük önmagunkat, szeresd magad, ez egy nagyon népszerű, nagyon divatos szlogen. Na de könyörgöm, hogyan? Nyilván ez mindenkinek kicsit más, mert egyediek vagyunk, és mindenkinek az életútján ez másképp jön. Tehát az univerzum a tökéletességet adja nekünk abba a pillanatba. A mi elménk az, hogy bekategorizálja jóba vagy rosszba.
Nekem a férjem 2010-ben egy nagyon súlyos betegséget kapott, amire azt mondták, 3 hónapja van hátra. Akkor 3 éves volt a legkisebb gyermekünk. Építkezés kellős, közepén, tele hitelekkel, hopp. Akkor társamnak mondtam, figyelj, most elhisszük, amit az orvos mondott, vagy azt mondjuk, hogy a remény az mindig ott lehet. Szóval mindegyikünk a saját szintjén élte a dolgokat, és nyilván nem tudjuk a másikét. Én ugye ezt tapasztaltam, és ott kezdtem el a spiritualitással foglalkozni, ezzel az ön dologgal, hogy lehetünk erősek, hogy kell nekem támogatni a másikat, megküzdöttem, mert én őt meg akartam menteni. Teljes szívemmel és erőmmel. És ezen az úton rájöttem, hogy nem menthetünk meg senkit. Csak tiszteletben tarthatom az ő érzéseit, a választását, és támogathatom a szeretetemmel, amin keresztül megy. De én nem akarhatom a tutit, sem a okosságot, semmit, még akkor is, hogyha az lenne az én szuper megoldásom, hanem egyszerűen el kell fogadjuk mindenkinek a saját útját. És itt rejlik én hiszem azt, hogy az emberiség tudna harmóniában élni, ha el tudnánk fogadni mindenkit úgy, ahogy van. Ő 5 évig élt még. És én azt mondom, hogy ez egy csodálatos ajándék volt. És én azt mondom, hogy igen, nem úgy happy end a vége, hogy ő ebből kijött és még mindig él. Ugye ő 11 éve már elment. De 5 évig élt, és 3 éves volt a kisfiunk, a kicsike, 8 éves. Nem mindegy. Hát nem mindegy. Hogy ő még ezt az 5 évet velünk töltötte, és megmondom, hogy csodálatosan. Pszichológus volt, ő dolgozott, csináltam, nem is vettük észre, hogy ő neki itt dolgai vannak, pedig biztos, hogy nagyon nehéz dolgokon mehetett át. De nem adta át a családjának ezt. Itt jöttem rá arra, hogy tehát nem kell megmenteni a másikat, ez az ő döntése lesz, hogy meddig, hogyan. Ugye az én férjem, ő perzsa, Afganisztánba, Kabulba született, egy nagyon tehetős királyi családba, és akkor ugye a kommunista rendszer háborút indított, és a királyságnak menekülnie kellett. És az ő családja, az édesapja, az a királynak volt a orvosa, és az egyetemnek a vezetője, nagyon magas kvalifikált apósom volt, és egy nagyon felvilágosult család. Ők nem jártak csadorba. Édesanyja tanárnő volt, egy nagyon sok dolgot ő elkezdett, és ennek itt vége lett. Tehát először a szülők nem menekültek, a gyerekek. Ő volt a legidősebb, volt 2 húga és egy öccse. A nagy húga az férjhez ment Németországba, így ment ki az öccse is Németországba, az én férjem meg a Németország, Magyarország közül választhatott, és Magyarországot választott. Mikor választotta Magyarországot? 1982. Tanultak itt Magyarországon honfitársak, és ő nagyon jót hallott a Magyarországról. Felvételivel döntötték el, hogy ki jöhetett el, és ő nagyon jó tanuló volt, és mindenhova fölvették, és ő választhatott. És így került Magyarország, nem tudott magyarul, csak németül. Tehát ugye ő neki volt akkor 1 év tanulás magyarul. Magyar. És akkor és melyik egyetemet végezte itt? Orvosi egyetemre járt, nem hallotta rajta senki, hogy ő úgy tanulta a magyar nyelvet. Tehát ugye ő perzsául tudott, ugye az édesapja pastu származású volt, tehát pastu nyelvet is tudott, németül tudott, de ő nagyon jó nyelvérzékű volt. Pesten volt 1 évig nyelvet tanulni, és utána a Debreceni Egyetemre ment. És az Istenhegyi Kollégium, az ugye koedukált kollégium volt. Te meg ott gyógytornászként tanultál. Tanultam, igen, jobban a főiskolán tanultam, és ott volt ugye a kollégium, és ebben együtt. 82. augusztusában Dunaszegen mindig bucsú van. És amikor jöttünk haza, sétáltunk így lányok, és beszélgettünk arról, hogy ki lesz a férjünk, és akkor én fölnéztem az égre, kitáltam a kezemet, és akkor azt mondtam, hogy hú, hát az én férjem most érkezik, és akkor érkezett Magyarországra, akkor jött a repülője be. Ő egy nagyon nyitott ember volt, a férjem, és rendkívül szerették. A családjával kemény volt. Ott a szeretet másképp jelent meg.
iszonyúan szerette a családját, de másképp. Sajnos a gyermekeimet édesapjuk nem tanította perzsául, ezt ő eldöntötte. Ebbe se lehetett beleszólni. Én annyira kértem, és azt mondta nem. Nekik nem kell tudni ezt a nyelvet. Tehát ő ezért betegedett meg, mert ő annyira haragudott erre az egészre, akkora mély harag és megbocsájtatlanság volt ő benne, mert pont ez a harag, a senki ellen nem szól, csak saját magunk ellen. Ezt a mester, akinél én tanultam Indiába, ő úgy mondta, hogy a haragot úgy képzeljük el, mintha innál egy pohár teát tele legyekkel. Hogy a bosszú, a harag, ez önmagunk ellen szól. Ugye én akkor értettem meg, amikor megértettem, hogy minden energia, és minden rezgés. És tulajdonképpen a haragnak is az egy rezgés, egy energia. Ez lehet, hogy visszanyúlhat gyerekkoromba, visszanyúlhat, aki hisz előző életekbe, vagy a családi mezőbe, sokfele. Az én hitem az, hogy multidimensionálisok vagyunk. Kívülről jön egy ember, aki megbánt engem, és igen, aki haragot vált ki. Igen, haragot vált ki. Haragot vált ki. És mi az én válaszom? Tudattalanul a harag. És hogyha megértjük azt, hogy ő csak segít nekem a fejlődésbe, és ő, mint egy tükör, felhúzta azt a haragot, és jön abba a jelenlétembe, a mostomba. Most dönthetek úgy, hogy nem tudattalanul erre még ráteszek, és növeljük ezt az energiát, hanem egyszerűen azt mondom, igen, átérzem, ez tényleg fájó, bosszantó, ez tanított engem dolgokra, most viszont már nem ezt választom. Honnan vedd az energiát ahhoz, hogy másképp dönthessél? Honnan van az erő? A kapcsolatban. Tehát, hogy ezzel a térrel, ez, amit nevezhetünk Istennek, végtelen tudat tulajdonképpen. És ez egy végtelen energia. És ezt nevezhetjük szellemnek, Istennek, univerzumnak, kvantumtérnek. De ez a mező, ez a tér tartja össze mindent. És ebből kell teremteni. Az erőt. Az erőt, mert megvan az erőnk. De hogyan találtad meg ezt a forrást? Hogyan találtad meg ezt az energiát? Először hívott a jóga. Jogázni kezdtem. Akkor még nagyon kevés jogázó volt. Akkor elmentem, agykontrollokat elvégeztem. Még a kislányom is elvégezte az agykontrollt, és milyen érdekes volt. A kislányomnak visszanéztük a füzetét, valamiért a padlásról előkerült az agykontrollt füzet, és beleírta, hogy 2 öccse lesz. Akkor 7 évesen. És akkor Reiki tanfolyam, Magyarországon elérhetők voltak, és így lépésről lépésre, és mindig kinőttem. És akkor a Reiki, ott már az energiákkal kerültem kapcsolatba, akkor egy ilyen nagy villanást éreztem mindkét kezembe. Volt-e olyan hitrendszered, amit le kellett építeni? Igen. Az első nagy hitrendszer, amit felismertem, hogy a férjem áldozata vagyok. Miért érezted azt, hogy a férjed áldozata vagy? Nem éreztem azt a szeretetet, amit szerettem volna, hogy áramlik felém. Nem vagyok támogatva, nem vagyok szeretve, nem vagyok biztonságban, de ez is gyerekkori, mert mit láttam, hogy anyukám áldozata apukámnak. Én meg apukámat nagyon szerettem, és ezért hogy működtem? Én ezeket a bántalmazó embereket felmentem. Mert én anyukámnak azt mondtam, tudod anyukám, bocsáss meg édesapának, ő nem tudja, hogy mit cselekszik. Én nekem a bántva szeretés volt a szeretet. Az első az felelősséget vállalni önmagunkért, mert általában, amíg még abban a helyzetben vagyunk, hogy apám a hibás, anyám a hibás, a párom, a szomszéd, a munkahelyen a kollégák, ez a hibáztatás, ez sajnos nem, ez azt mutatja, hogy nem vállalom ezt a felelősséget. Ahogy ezt a felelősséget felvállaltunk, az univerzum rögtön ad és visz abba a pillanatban. Van-e ebben a fejlődési folyamatban szerepe, és ha van, akkor mekkora a hálának? Nagyon nagy. A hála az egy olyan rezgés, ez felemel, felröpít, felhúz, és hálások mindig lehetünk. A hála, ez egy rezonancia, ez egy vibráció, rezgés. Én döntöm el, hogy most a szomorúságot választom, én erre jöttem rá, vagy az örömteliséget. Tehát rendjén van, hogy én most szomorúan ébredek, és lehet meg se tudom mondani, hogy miért vagyok szomorú. Akkor tekintsünk rá, nem kell lenyomni. Ha csak én úgymond a jót akarom belőle, akkor egy hatalmas részt nem integrálok a fizikai test,
ugye az egyik megnyilvánulásunk, de nem kell azonosulnunk a fizikai testünkkel, ennél sokkal többek vagyunk. Én a pályámat a testtel kezdtem. És azt értettem meg, hogy ha én betegként tekintek arra a testre, akkor mit fogok erősíteni? A betegség az egy jelzése a testnek. Köszönjük meg, örüljünk, hogy felhívta a figyelmünket, hogy valamire rá kell tekintenünk, valahogy álljunk meg, nézzünk rá, és ugye mit csinálunk? Elnyomjuk, mindent elkövetünk, nem megyünk orvoshoz, nem kezeltetjük, csak amikor már nagy baj van, akkor gyorsan ugye valamit csináljunk, tehát nem kellően figyelünk arra, hogy a test az egy jelzőrendszer. Ez az egyik. A másik, hogy mindig leszóljuk, jaj, fáj a térdem, jaj, tehát itt is a szeretet jön elő. Én mindig ezt mondom. Nem beszéljünk negatívan arról a végtagunkról, arról a szervünkről, mert minden egyes sejtünknek tudatossága van, és igen, visszatükröz, hall bennünket. Ez akármennyire hihetetlenül hangzik, de ez így működik. Hallanak a sejteink, az érzéseinket, a gondolatainkat is. Én nem hiszek abba, hogy megbetegszünk a testünk. Én ezt egy jelzésnek hiszem, és hiszek a testünk iszonyú bölcsességébe, amit jelenleg még az orvoslás sem ismert fel. Nyilván, hogy a testünknek szüksége van mozgásra, és mindenféle mozgásra. Tehát igazán fel kellene ezt a rendszert építenie mindenkinek saját magába. Olyat sportoljon, amit szeret, ne fussa a köröket a parkba, mert úgy kell csinálni. Tehát kellenek nyújtógyakorlatok a testnek, kellenek erőgyakorlatok a testnek, kellenek a tüdő, szívnek, ugye igen, lépjünk 1000 lépést intenzíven, nem kell futkosni mindenkinek. A táplálkozás is nagyon fontos, mert igazán a sejtjeinknek a vitaminokra, ásványi anyagokra, nyomelemekre, ezekre van szüksége. Az elhízást azt nem csak a táplálkozás adja, az mindig egy összetett tényező, azért védekezésként is növezhetünk nagy testet. Tehát amikor valaki úgy érzi, hogy el akarja magát választani a környezetétől, a földi létemtől, mert ez mégse olyan komfortos, mégse olyan szép dolgokat érzek benne, akkor ugye hogy tudom elválasztani, hogy egyre nagyobb lesz a test. Ugye ugyanez, amikor valaki csontsoványra fogy, az ennek a másik oldala, ő meg szintén ezt a földi létet nem tudja igazán, nem tud vele kapcsolódni a testével, szinte el akar tűnni, elfogy a dolgokból. Persze nyilván lehetünk kövérek attól is, hogy állandó éhség van a fejünkbe, mert éhezik a sejtünk. És mindenki más, mindenki egyedi. Mi mindent megélhetett már ez a fa? Amit kimondunk, az rezgés. Ezért halljuk mindenhol, ne panaszkodj. Amikor ítélkezünk valakiről, abba a pillanatban saját magunkat ítéljük el, mert nekünk is van egy olyan részünk. A jelzőket akasztunk a cselekedetekre, a kinézetre, lehet ez külső, belső tulajdonságok, ahogy él, amit csinál. Ott van az emberiség, hogy nagyon a fejébe van, és nagyon erre a külsőségekre figyel. És nem figyelünk erre a belső csendünkre. Nem is tudunk csendben lenni. Néha ezekről le kell kapcsolódnunk, ezekről az zajokról. Nem szabad ráülni erre a káoszra. Mert akkor káoszt teremtünk magunkba is. Hanem ezt hagyni kell szeretettel, ítéletmentesen, de befele kell nézzünk erre a csendre, és akkor meglátjuk, hogy ez a káosz persze nem szűnik, ott lesz, de az a csend béke, az behelyez a szívünkbe egy olyan helyre, ahonnan mint megfigyelők lehetünk, és nem elszenvedői ennek, és nem a áldozatai. És onnan ezt át lehet írni. Tehát az emberiségnek ez a legnagyobb energiája, hogyha félsz, akkor nem vagy szeretetben. A kettő együtt nincs, mert a félelemnek a szeretet az ellentéte. Tehát ezt kell megértenünk, hogy a félelem az egy illúzió. Nincs rossz döntésünk, mert a döntésünket mindig akkor ott abból a legnagyobb szeretetünkből hozzuk. Nincs rossz anya,
Mert akkor abból az ő szeretetéből hozta azt a döntést. De ha eltelik egy kis idő, mondjuk fölnő az a gyerek, de lehet akár 2 hét is, lehet, hogy ugyanarra már más döntést hozna, de miért? Azért, mert változott a bölcsesség. De ezért nem mondhatja azt, hogy ott a múltnak a mostjában ő rossz volt. Nincsen ilyen, hogy rossz anyák vagyunk. És van-e bűn? Azt mondanám, hogy az sincs. Pont ugyanezért. Mert önmagunknak is meg kell bocsájtani. Tehát nincs büntető Isten. Meg kell érteni, az emberiség áldott és végtelenül szeretve vagyunk. És nincs megítéltetve. Mert mi a lényeg? Hogy szeretettel jót teremtsünk, nem? Mert mindenki teremt, tudattalanul, tudatosan is. Na de most már elég ez az emberi játszmákat teremteni. Ugye ne ebből teremtsünk sokat, de ugye sokan nem tudják, ha kimegyek tüntetni, akkor azt élteti, azt az energiát. És igen, képes az emberiség harmóniában élni, mert igen, a tisztelet, az őszintesség, ezek olyan energiák, amik most beáramolnak. A nap is mindig süt. Itt is mindig itt van ez az energia. Csak hogy mennyire férünk hozzá, mennyire engedjük meg magunknak ez a kérdés. Meg hogy mikor. De ez se kell, tehát ebbe is türelmes az univerzum, meg a lényünk. És nincs mikor, csak a most van. Mert a most